Sziasztok! Én Járó Bernadett vagyok, 28 éves, léleképítő. Sziasztok! Én Járó Bernadett vagyok, 28 éves, léleképítő. Van egy blogom, ahol különböző cikkeket írok arról, hogyha problémád van az életben, akkor mi a megoldás rá. Saját tapasztalataimat írom le ezekben a... Sziasztok! Én Járó Bernadett vagyok, 28 éves, léleképítő, és ezt a csatornát azért hoztam létre, hogy a problémáitokon segíteni tudjak az én tapasztalataimon keresztül. Sziasztok! Én Járó Bernadett vagyok, 28 éves, ő pedig a kiskutyám JD. Ezt a csatornát azért hoztam létre, hogy segíteni tudjak nektek a tapasztalataim által. Problémája ugyanis mindenkinek van, én is keresztül mentem sok mindent, és sikerült eljutnom odáig, hogy tudjam kezelni a nehéz helyzeteket, és tudjak örülni mindennek. Úgyhogy kövessetek engem, és akkor ti is. Sziasztok! Szeretnék bemutatkozni, Járó Bernadett vagyok, 28 éves, léleképítő, blogger és író. Ő pedig a kiskutyám JD. Ezért hoztam létre ezt a csatornát, hogy különböző tapasztalataimat megosztam veletek, és ezen keresztül segíteni tudjak nektek, hogyha esetleg problémátok van az életben, már pedig problémája mindenkinek van, és a jó hír, hogy van is mindenre megoldás, úgyhogy tartsatok velem! Sziasztok!